Közösen egy nagyot sikítunk, ha vagy és vagy kiabálunk. Figyelj! 1, 2, 3! Ugyanezt még egyszer, sokkal hangosabban, sokkal jobban. Figyelj! 1, 2, 3! Nagy vagy, figyelj! Most ugrálunk, megint ugrálunk hangosan, kiabálva, táncolva. Figyelj, gyere! 1, 2, 3! Köszönjük a tapsot gyerekeké! Zseniásak vagyok tényleg. Köszönjük. Nem menj sehova, nem. Jó kis csapat vagyunk, megyünk a következő buliba is együtt, oké? Következő koncertet együtt csináljuk meg, mindenki ki lesz osztva, hogy mit csinál. Valaki majd triangulomozik. Valaki majd hozzá Viktor bácsinak egy söröcskét. Ki lesz? Neki 2. Szóval, hogy jó csapat vagyunk együtt is, szerintem nem kell tovább mennünk. Viszont egy olyan dalt kell most megint csak együtt valósággá tenni, hogy ott volna egy fontos kérésem, amit már 6 éve kérdezgetek, és nem is értem, hogy miért, hiszen tudom a választ, hogy ki van fent a Facebookon. Ki van fent a Facebookon, de most őszintén, ne kamúzz, oké? Okay? Mindenki tegye fel, ki fenn a Facebookon. Jó, téged nem jelöl be, nyugi. Ki van fenn a Facebookon, kérlek, tedd fel. Ilyen kevesen, a többiek hol vannak? Facebookon, ott, oké. Okay. Azért nagyon fontos dolog ez, mert találkoznunk kell az interneten is. A kommunikáció áramozatás eme szegényes formájában is muszáj, hogy lájkoljuk egymást. Figyellek, lájkoljak, ez kicsit erősebb, mint az előző. De jó, effektíven látok, tehát ilyen full HD minden. Olyan, mint a 4K-s lenne a világ. Na, nagyon jó egyébként, gratulálok hozzá, és jól is áll neked. Szóval, tényleg viccek.